Március 8-a van, már több mint 100 éve annak, hogy az egyenlő fizetésért, a munkakörülményeik javításáért és az állampolgári jogaikért küzdő munkásnők emlékére e napon ünnepli a világ a Nemzetközi Nőnapot. Most, 2022-ben, miután Ukrajnában háború dúl, ünnepelni nem sok okunk van. Mégsem szabad hagyni, még e körülmények között sem, hogy a nőnap idén háttérbe szoruljon. Az olyan nőinek tartott értékekre, mint az együttműködés és a szolidaritás, most nagyobb szüksége van a világnak, mint valaha. Itt állunk Kétli Anna szobránál, hogy a múlt felé fordulva kifejezzük tiszteletünket a nők jogaiért küzdő elődeink iránt, és hogy a jövő felé fordulva a választások közeledtével elmondjuk, mi, nők, milyen országban szeretnénk élni, és mit várunk az új kormánytól, akárkik fogják azt alkotni. Kétli Anna a Magyar Parlament második képviselőnője, szociáldemokrata volt. Kiállt a többpártrendszer, a demokrácia, az emberi jogok és az általános szabadságjogok mellett. Ellenezte a háborút. Így írt a Nőmunkás című lapban. Mi nem a veszélyes élet rajongói vagyunk, és olyan világot szeretnénk, amelyben élettársunkat és gyermekünket nem kell ezzel vagy ezen visszavárnunk. Utalt ezzel arra, hogy a spártaiak a háborúban elesett, megsebesült férfiakat a pajzsukon vitték haza. Ma is a legfontosabb célunk. A béke és az erőszakmentes élet mindenki számára az országában, a városában, a munkahelyén és az otthona falain belül is. A háború alatt sem szabad megfeledkeznünk a nők elleni erőszak problémájáról. Egyrészt, mert a háború még fokozza is a nők elleni erőszakot, amitől a Magyarországon élő és a menekültként itt tartózkodó nőket egyaránt meg kell védeni. Másrészt, mert a nők elleni családon belüli kapcsolati erőszaknak és a háborúnak a gyökere azonos. A jogosultságtudat, a másik embert, vagy éppen a másik országot birtokolni, leuralni akaró mentalitás. A másik ember és a másik ország elleni erőszak természete, az elnyomás, a hatalomgyakorlás technikája is hasonló. Mert mit tesz az agresszor? Először hibáztat, megaláz, leszól, kritizál. Aztán egyre többet követel, lojalitásra, tiszteletre való hivatkozással. Ezután az áldozata rossz hírét kelti, hazug dolgokat állít róla, a külvilág előtt gyengíti a státuszát. Egy idő után próbálja ellehetetleníteni, anyagilag is, hogy fokozza kiszolgáltatottságát. Igyekszik elszigetelni az áldozatát támogatóitól, illetve feszültséget kelteni köztük. Egy idő után fizikailag is elvágja a külvilágtól, elvágja a telefontól, internettől, közlekedéstől. Végül fizikailag okoz először könnyebb, később súlyosabb sérüléseket, ami a teljes megsemmisítéshez vezethet. A bántalmazás felismerésével és kellő időben történő beavatkozással, az agresszor kellő időben történő megfékezésével azonban a végzetes következmények elkerülhetők. Pár héttel a háborús kitörés előtt újra bebizonyosodott a magyar áldozatvédelmi rendszer csődje, amikor egy szabadlábon hagyott elkövető puszta kézzel kinyomta volt partnere mind a két szemét. Ahogy ez lenni szokott, az esetnek voltak előzményei, amikről a hatóságok is tudtak, mégsem akadályozták meg a visszafordíthatatlant. Ebből elég volt a rémtörténetekből, az áldozathibáztatásból, a veszélyes elkövetők szabadlábon vétekezéséből és az évekig húzódó sértetteket újra traumatizáló eljárásokból. Elég volt a kifogásokból, követeljük Magyarország következő kormányától, akárkikből is fog állni, hogy illessze hazánk jogrendjébe az Isztambuli Egyezményt. A nemek egyenlősége ma Magyarországon azonban nem csak az áldozatvédelem terén hagy kívánnivalót maga után. További problémák, amelyekkel nőnap alkalmából foglalkoznunk kell, és amelyek mielőbbi megoldást kívánnak. Jelenleg Magyarországon átlagosan 18,2%-kal keres kevesebbet egy nő, mint egy férfi. Követeljük a munkahelyi nemi alapú diszkrimináció megszüntetését, az esélyegyenlőség biztosítását, a nemek közti bérszakadék felszámolását
ennek érdekében teljes bértranszparenciát. A nők elleni diszkrimináció minden formájának felszámolását célzó ENSZ egyezmény, mint az 1982. évi 10. törvényerejű rendelet már évtizedek óta a magyar jogrend része, mégis nagyon kevés valósul meg belőle a gyakorlatban. Követeljük az egyezmény pontról pontra történő betartását és az ENSZ Nőjogi Bizottsága időszakos ajánlásainak betartását. Követeljük a többnyire nőkre háruló gondoskodási terhek csökkentését, az ehhez szükséges reformokat az oktatásban, egészségügyben, szociális szférában, gyermek- és idősgondozás terén. Külön támogatást követelünk a speciális helyzetű, hajléktalan, fogyatékossággal élő vagy fogyatékkal élő gyermeküket otthon gondozó nőknek. Szinte nincs olyan nő, akit élete során legalább egyszer ne ért volna munkahelyi vagy köztéri szexuális zaklatás valamilyen formája. Követeljük, hogy az intézmények, beleértve a közlekedési vállalatokat is, dolgozzanak ki stratégiát a szexuális zaklatás megelőzésére. A menekülteknek szállást vagy fuvart felajánlók közt sem csak segítőkész emberek vannak, hanem olyanok is, akik igyekeznek visszaélni a menekültnők kiszolgáltatottságával. Meg kell akadályozni, hogy az otthonukat elhagyni kényszerülő nők traumáit még szexuális erőszak vagy zaklatás is tetézze. A háború alatt nem szorulhatnak háttérbe a nők szexuális és reprodukciós jogai sem, amelyek világszerte fenyegetés alatt állnak. Követeljük a menstruációs, higiéniai termékek áfamentességét. A fogamzásgátlás jelentős mértékű TB támogatását. A szülészeti ellátás korszerűsítését, WHO ajánlásokkal való harmonizálását, a szülészeti erőszak felszámolását. Követeljük az átfogó, objektív, tényszerű és szakmai alapokon nyugvó iskolai szexedukációt. A szabad, ingyenes és biztonságos abortusz jogát. Annak tiszteletben tartását a jövőben is, hogy a magyar társadalom többsége a tiltást vagy a szigorítást ellenezné. Nem elhanyagolható a reprezentáció kérdése sem. Budapesten például mindössze 35 Kétli Annáéhoz hasonló köztéri női szobor van, amely nem akt vagy allegória, hanem valós személyt, női történelmi alakot ábrázol. Szexista reklámok vagy éppen a prostitúció egyes formáit népszerűsítő plakátok helyett követeljük a köztereken a magyar nőtörténeti jelentős alakjairól való megemlékezést. Követeljük továbbá, hogy a káros nemi sztereotípiákat szorgalmazó tartalmak helyett a tudomány, a művészet, a közélet terén jelentős teljesítménynyújtó nők kerüljenek a tankönyvekbe. Végül, de nem utolsó sorban, elegünk van abból a politikai kommunikációból, amely a nőket nem önálló személyként és teljes értékű, az életfeladatairól, a betöltendő szerepeiről szabadon döntő állampolgárként láthatja. Tiszteletet a nőknek, nem feltételekhez, nem a hagyományos szerepek betöltéséhez kötve, hanem emberi jogi alapon. Tiszteletet a nőknek, tiszteletet a döntéseinknek, tiszteletet a sokféleségünknek. Akármi lesz az április 3-ai választások kimenetele, mi itt maradunk.